hete kipróbálhattam a 2025-ös év egyik sikervárományosát, a sportos túramotor, avagy crossover kategóriában, a Kawasaki Versys 1100-at. Hogy miben fejlődött az 1000-es előtthöz képest, és hogy nekem tetszette, az hamarosan kiderül. Kawasaki Versys 1100. Szeptember 15-én, alig 2 héttel a Versys 1000-es túrám után a Kawasaki Europe régiós képviseletének meghívására repülőre ültem, hogy Barcelonától 70 kilométerre, valahol a Katalán-Pireneusok lankáin kipróbáljam az új 1100-as modellt. A Montserrat csipkés szikláinak árnyékában festői környezetben szállásoltak el osztrák, olasz, cseh, szlovák és lengyel újságírók társaságában. A hely itt-ott elszórtan új Versyseket tartalmazott, azonban az 1100-as kipróbálására még várnunk kellett egy napot. Másnap reggel. Fél 9-kor indult el a csapat egy 100 kilométeres felvezetéses túrára, amely során alaposan megismerkedhettünk a motorral. Természetesen én annyit piszmogtam a kameráim felszerelésével, hogy lemaradtam az indulásról, így az ismerkedést a motorral rögtön egy lendületes száguldással kezdtem a zárómotoros társaságában, míg be nem értük a többieket. A csapatot Francesca Gasperi vezette, aki 2022-ben megnyerte az Africa Eco Race női kategóriáját. Francesca igencsak komoly tempót diktált nekünk. Úti célunk a Col de Juhágó volt, ahol a délelőttre tervezett fotós és videós program zajlott. Sietnünk kellett, mert kora délutánra esőt jósoltak. A helyszínre érve egy körülbelül 8 fős fotós-videós csapat várt ránk. A hágóra felvezető 3 kilométeres szerpentint a rendőrség lezárta. A 20 kanyart minden motoros összesen 4-szer tehette meg oda-vissza, ez alatt fantasztikus képek és videók készültek rólunk. Egy magamfajta filmes számára ez maga volt a mennyország. Eleinte próbáltam látványos manővereket bemutatni a kameráknak, de hamar rájöttem, hogy ezek a profi srácok a nyugodtabb motorozásról is remek felvételeket készítenek. És ez így is történt. She'd fix my ankle, put the rhythm in my feet. Dr. Juice, Sister Squeeze, Dr. Juice, Sister Squeeze.
fotózás után következett egy őrült 7 kilométeres szakasz egy közeli étteremig. Valahogy az olasz újságírók közé keveredtem, akik űrtempóban motoroztak. Próbáltam tartani a lépést, hogy ne valljak szégyen, de nem igazán sikerült. Ezeknél az olaszoknál mindenki Valentino Rossi. Szerencsére hamar megérkeztünk, így nem maradtam le túlságosan. A srácok az étkezést is nagyon komolyan vették, én viszont már az előételnél feladtam. Motorozás közben amúgy sem szeretek sokat enni, nem akarom magam kajakómával terhelni. Ilyenkor csak inni szoktam, mármint vizet. Szóltam a szervezőknek, hogy én most inkább lelépek, mert jobban érdekel egy kiadós kanyargás a Pireneusokban, mint még 2000 kalória elfogyasztása. Kaptam tőlük egy TomTom GPS-t, amelyen előre beprogramozták a szállásra vezető legjobb utakat. Kiválasztottam a leghosszabbat, és elindultam. A saját, nyugodt tempómban motorozva végre összeszedtem a gondolataimat a motorról, és elmeséltem a tapasztalataimat. Hát sziasztok, én Péter vagyok, és ez itt a Lost Biker csatorna, bár ez utóbbi már szerintem kiderült számotokra. Végre itt vagyok a bukósisakban, és végre elszabadultam a vezetett túrától, és most a saját kedvemre tudom bejárni a környéket ezzel a gyönyörű szép Kawasaki Versys 1100-zal. A nap idáig úgy telt, hogy csináltunk egy csomó jó videófelvételt, meg fotót, egy ilyen nagyon vagány útszakaszt lezártak a számunkra. Ezen kívül egy vezetett túrán körülbelül 120 kilométert motoroztunk. Egyébként nem volt vészes ez a vezetett túra, azt gondolná az ember, hogy itt tötymörgés van, meg szerencsétlenkedés. Hát megmondom őszintén, hogy nekem kapaszkodnom kellett eléggé, hogy tudjam tartani a tempót a többi újságíróval. Ezek mennek, mint az őrült. Nagyon élveztem egyébként, mert így rákényszerítettek engem is, hogy egy kicsit a komfortzónámon kívül motorozzak. Ami azért jó, mert így legalább ki tudtam próbálni, hogy mit bír igazából ez a motor. Ennek a napnak a dramaturgiája az nagyon jó. Az odaút az pont arra volt jó, hogy egy kicsit az ember megszokja a motort, és így délután már némi tapasztalattal a hátam mögött tudok beszélni erről a gépről. Na de még mielőtt a motorról beszélnék, tisztázzuk, hogy hol is vagyok. A repülőgépem az Barcelonában szállt le, onnan 70 kilométert mentünk nagyjából nyugati irányba. Ettől a helytől északra van Andorra, és keletre Barcelona, illetve innen 20 kilométerre van az a Montserrat nevű hegy, és október közepén járunk. Az időjárásnak még jónak kéne lennie. Délelőtt sütött a nap, egészen olyan 1 óráig, most már beálltak a felhők, de meleg van. Mindjárt megkeresem a hőmérőt, ja, ott van a jobb felső sarokban, 17 fok van. Ez nagyon kellemes motoros idő, még így nap nélkül is. Amikor sütött a nap, akkor kifejezetten melegen volt. Mondjuk most már azért a téli bőrruhám van rajtam, Dainese ez egy vastagabb, mint az Alpinstars, de benne van a Teker 5-ös Alpinstars légzsák, illetve a vastagabbik Brubeck aláöltöző van rajtam. Ebben a felszerelésben egy ilyen szélvédett motorral, hát melegen van konkrétan, kellemesen izzadok. A táj az parádés, az utak minősége az váltakozó, van amikor nagyon jó, de volt olyan, hogy egy kanyarba simán megcsúszott az eleje, mert ilyen murvás aszfalt morzsalék volt így a kanyar közepén. Viszont amikor meg jó az út, akkor meg olyan jó, hogy nagyon. Ez egy víztározó amúgy, de a gát az nem itt van, hanem valahol máshol. Viszont marha jó a víznek a színe. Yeah! A jó dolgunk van, hogy amíg mi kajáltunk, addig ügyesen megtankolták a motorokat. Nos, kezdjek el vakerálni valamit a motorról. Amint tudjátok, 3 héttel ezelőtt nálam volt a Versys 1000-es. Mintha ezt előre megterveztem volna, egy hétre rá bemutatták az 1001-est, jött róla a sajtóanyag, majd egy újabb hétre rá jött az e-mail, hogy meghívnak az európai sajtóbemutatóra, és újabb 1 hét elteltével pedig itt kanyargunk ebben a motorral. Ez nagyon optimális, hogy az utódmodellt úgy tudom tesztelni, hogy még frissen bennem él az élmény az 1000-esről. Hát az első észrevételem az,
hogy ez ugyanaz a motor. Azért, mert a hajtóművét kicserélték egy nagyobbra, ami ugyancsak nem igaz, hiszen csak a löketét növelték meg, durván 1050 köbcentire. Ezért nyugodtan rá lehet mondani, hogy ez egy új modell, de igazából ez sokkal inkább egy ráncfelvarrás. Ha ránézel, nehéz megtalálni a különbségeket. A műszerfal pontosan ugyanaz a TFT kiegészítve ugyanazzal a fizikai műszerrel, ami egyébként jópofa dolog, én szeretem a fizikai műszereket, szeretem, ahogy a mutató jön-megy. Sajnos azt érzem, hogy ez a TFT méret, ez kicsi lesz 2025-re. Más motorok már ilyen szélesvásznú tévéket raknak föl, meg függőlegesen rakják, meg keresztbe rakják, viszintesen, meg mindenhogyan rakják. Ez viszont ugyanaz, mint az előd modellé. A dobozok ugyanazok, emlékeim szerint a kezelőszervek is, a szélvédő mozgató mechanika, ami egyébként egy ilyen csavarozós megoldás. Én nem látom az újdonságot benne. Miután fölülök rá, utána azért már felsejlik néhány új dolog, de ehhez sem ártott az, hogy tegnap beszélgettem egy ilyen nagyon lelkes angol csávóval, aki az előadást tartotta a motorról, egy ilyen evangelistája ennek a modellnek, ment vele nem tudom én 100 000 kilométert az előzővel, ezzel is ment már 3-4 ezret. Tőle egy dolgot kérdeztem meg, hogy holnap, amikor fölülök a motorra, akkor hol keressem a különbségeket. Ő egyből azt emelte ki, hogy a motor karakterisztikáján változtattak, nem kell annyira visszaváltani és nem kell annyira pörgetni ahhoz, hogy ki tudják gyorsítani. Tehát például itt vagyunk most egy kanyarba, és negyedikbe vagyok. Simán 20. Igazából nem kellett visszaváltanom, majd mindjárt megnézzük egy nagyobb kanyarnál is, például 5-ben, hogy mi a helyzet. Ha így hagyjuk például 5-ben, simán működik. Ezt a kanyart én már 3-ba vettem volna, hogyha most váltogatnék. Ezt pláne. Na jó, igen, azért már 50-nél, 5-ből már nem úgy gyorsít ki. Valójában tényleg szélesebb lett ez a tartomány, ahol használható a motor, de nekem az előd modell is, és ez is, mondjuk ilyen szerpentinen kanyarogva, 4-ben érzi jól magát. Tehát most visszaraktam 4-be is. Ennek a kanyarnak ez teljesen jó, de most visszarakom 3-ba. Na hát igen. Tehát szélesedett ez a tartomány, megoldja ezeket a kanyarokat a motor 4-ben is, csak az a kérdésem, hogy minek. Igazából egy ilyen úton kanyarogni a megfelelő sebességi fokozatban élvezetes, mert akkor a kanyar kijáratán rendesen tudod húzni a gázt, és nem unod el magad. Ez, amit ez a Martin nevű figura kiemelt, ez azoknak kedvez, akik szeretnek cruisolni, túrázni, nézelődni, beteszik 4-be vagy akár 5-be, végig mennek vele mindenhol, anélkül, hogy váltogatni kelljen, de ha te sportosan akarsz közlekedni, akár egy túrán, akkor ezt úgyse fogod használni. Akkor szépen váltogatni fogsz és élvezni fogod, ahogy a 4 hengeres 135 lóerős motor kigyorsít a kanyarból. Aztán jössz egy nagyobb fékezéssel, aztán hajrá! Ez a Martin srác, ez egy ilyen 60 év körüli figura, biztos nagyon szeret cruisolni, meg ilyen nyugisan motorozni, de ezt ő is elmondta, hogy ő már az a nyugodt motoros. Neki ez egy szuper jó feature, engem igazából nem hozott lázba, mert ezzel a motorral én főleg 4-be közlekedtem, és amikor kellett visszaváltottam, és nagyon élvezetessé tette a napot az, hogy váltogatok, mert ugye 4 hengeressel kigyorsítani, az vagány, amilyen visító hang kijön belőle olyankor. Másik dolog, amit említett Martin, hogy lejjebb vitték a gyorsváltónak a működési tartományát, és ezúttal már 1500-as fordulattól lehet használni. Én nagyon szeretem a gyorsváltót, de azzal tisztában kell lenni, hogy egy gyorsváltó az nem egy automata váltó. Egy gyorsváltótól nem kell azt elvárni, hogy olyan körülmények között is működjön, amikor nem tud. Ez nem egy mindenre megoldás, amikor az automatika behúzza a kuplungot és elvált neked, hanem ennek megvannak a limitációi. Egy gyorsváltós motornál a kezed rajta legyen a kuplungon, és ha éppen nem tudsz gyorsváltani, mert olyan az a körülmény, akkor behúzod a kuplungot, azt váltasz azzal. Ezt így kell használni, és hogyha így használod, akkor tulajdonképpen bármelyik gyorsváltó jó. Tapasztalatom szerint én körülbelül a váltásaimnak a 60%-át szoktam gyorsváltani, az összes többi esetben pedig rásegítek a kuplunggal. Úgyhogy a gyorsváltó miensége az nem egy olyan nagyon fontos dolog, mert azért annyira tudunk motorozni, hogy gyorsváltó nélkül is el tudunk menni, viszont ha van, akkor lehet használni a megfelelő tartományban. If we hold tight, we can chase the Mississippi through the night, hundreds of miles away. The water is warm, let's dip our toes right in and be reborn. I don't know why we wait. Grab some glasses in the Atlas, we can prove we're smarter than a phone.
go where there's no reception, see if we can make it on our own. Hold tight, we can chase the Mississippi through the night, hundreds of miles away. The water is warm, let's dip our toes right in and be reborn. I don't know why we wait. Oh, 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 hold tight, let's chase the Mississippi through the night, hundreds of miles away. The water's warm, let's dip our toes right in and be reborn. I don't know why we'd wait. Ha már a gyorsváltóról beszéltem, akkor nézzük a váltót, és hasonlítsuk össze az előtt modellel. Egy kicsit jobban kezelhető, finomabban járó lett a váltó. Nem azt mondom, hogy tökéletes, mert engem még mindig zavar ez a gumiszerű nyúlása a váltókarnak. El tudom képzelni, hogy ezt direkt így csinálták, és ez egyfajta innováció, és lehet, hogy elég lenne csak pár ezer kilométert megtenni ezzel a motorral, és már nem venném észre, hogy ez így működik. Finomabban jár, de ez a rugalmasság, ez engem még mindig zavar. Ha már a hajtásláncnál tartunk, akkor haladjunk tovább a motorerő és motor karakterisztika vonalon. Ugye a karakterisztikáról már beszéltem, hogy erősebbé tették az alsó fordulatszám tartományokba. A motor ereje pedig 15 lóerővel megnőtt, nekem az a 120 is elég volt, szóval nekem a motorerő az nem egy kardinális kérdés. Aki ebből ki akarja csavarni azt a 135 lóerőt, az meg tudja tenni, mert benne van, de én a 120-szal is el voltam. Szóval egy átlag embernek ez szükségtelenül erős, de megértem azokat a sportmotorosokat, akik már vágynak egy normális üléspozícióra, túra komfortra, de azért még élik a sportmotoros vezetési stílusukat, ez a crossover nekik van kitalálva. Azok kedvéért, akik nem látták a Versys 1000 tesztemet, megismétlem, hogy ez egy fantasztikus dolog, hogy a Kawasaki még gyárt négyhengeres motorokat, mert elképesztő élmény egy négyhengeres motorral menni. Bárki bármit mond, hogy a kéthengeresek is, meg valójában én is érzem, hogy a kéthengeres motoromat sem motoroztam még ki teljesen, hát de azért ez nagyon-nagyon jó. Akkor térjünk is rá a futóműre. Ebben a Showa-nak az elektromos futóműve van benne, mindent gyakorlatilag maga állítgat. Megfelelően kemény tud lenni, én mondjuk betettem a legkeményebb módba, menüből lehet állítani a keménységét 10 fokozatban. Én fölraktam erre a plusz 5-ösre. Ilyenkor szuper jól működik a futómű, de amikor nagy tempózás van autópályán, hát libeg. De megint csak azt tudom mondani, hogy a futóműnek ez a hiányossága olyan tempónál jön elő, amilyen tempóval én nem is akarok menni. Azokon a tartományokon belül, ahol én használom ezt a motort, kiválóan működik. A menürendszere ugyanaz maradt, a műszaki tartalom a menetprogramok terén sem változott, illetve a vezetés segítő berendezések is ugyanazok maradtak, minden bizonnyal kicsit finom hangolták őket. És akkor, hogyha nem az előtt modellhez hasonlítjuk, hanem csak így saját jogon szeretnék elmondani erről a motorról dolgokat, akkor egészen más lesz a megközelítésem. Ennek a motornak a létjogosultsága csak és kizárólag dobozokkal és táskákkal és minden túra felszereléssel együtt van meg. Ha neked kell egy sportmotor, akkor vegyél sportmotort. Ha kell egy egyenes üléspozíciójú sportos motor, akkor vegyél Nakedet. Ezt akkor vedd meg, hogyha téged nem zavar a szélvédelem, ha szeretsz gyorsan menni, és egy túrán akár 5-600 kilométert is megteszel. Ez talán azoknak való, akik elengedték már a sportmotorozást, mert most már család van, meg már kiöregedtek belőle, és akkor szeretnének valamivel inkább világot járni, viszont amikor oda kerülnek egy-egy jobb útvonalra, akkor elgurul a gyógyszerük. És ez a motor abban, hogy elguruljon a gyógyszered, nagyon jó partner. Na, ott a duzzasztógát, ha látjátok, és szerintem ez a folyó volt, ahol korábban már átjöttem egyszer. Viszont az álló pozíciója ennek is nagyon jó. Combbal tudok támaszkodni a tankon, felső tesztem az szinte a kormány tengelyének meghosszabbításában van. Nagyon kellemesen lehet kinyújtóztatott módon motorozni vele. Van egy ilyen kis endurós feelingje ennek.
Megnéztem a radarképet, igazából most alakulgat ki ez az eső, és amerre megyek, arra így szépen alakul, és majd 5-6 óra fele lesz masszívabb eső, úgyhogy nem kezdtem el felöltözni, majd hogyha ennél jobban elkezd esni, akkor megint megállok, mert eléggé meleg van, 19 fok, és a szélvédelem miatt hát nem igazán fázok. Megálltam egy kicsit pihenni, mert hát nem vagyok túl jól. Az az igazság, hogy az elmúlt 2 napban összesen aludtam ilyen 6 órát, hetet, ami nem igazán elég. Most jött rám olyan fáradtság, hogy így elkezdtem szarul lenni. Megálltam egy kicsit, ücsörögtem itt egy ilyen szép helyen, ami legalább egy kicsit helyre rakott. Remélem most már ezt a maradék 70 kilométert valahogy kibírom. Továbbá azt is remélem, hogy az első is kibírja, hogy ne essen. Akkor foglaljuk össze, hogy miért is jó egy ilyen Kawasaki Versys 1100. Először is, mert nagyon stabilan kanyarodik, hogy rárakod a kanyarívre, szépen ott marad és végig megy rajta. Igazából nagyon könnyű ezzel a motorral motorozni. Van egy bődületes ereje, amit ha akarsz kihasználsz, ha nem akarsz, akkor pedig egyszerűen csak simán elkrúzolgatsz, ha nem húzol annyi gázt, akkor nem akar bántani, egyszerűen csak jó vele menni. Harmadik dolog, hogy viszonylag kényelmes. Ezt a viszonylagot értsük úgy, hogy én még nem ültem olyan motoron, ami kényelmes lett volna, de én nem is várom el a motortól, hogy extrán kényelmes legyen. El lehet vele több 100 kilométert menni. Most így a 200. után már egy kicsit érzem a fenekemet, de hát ha megáll az ember, akkor kicsit kinyújtóztatja magát, és utána újabb 1-200 kilométerre jó lesz. Aztán felépítéséből kifolyólag van szélvédelme, amit ugye aki szeret, annak jó. Én igazából nem vagyok szélvédelem fetisista, elviselem, ha van, de nem igénylem. Viszont itt van egy érdekesség, hogy itt vájtak egy lyukat a közepére a szélvédőnek, tehát itt valami kis szelecske bejön, ebbe lehet valami tudomány, ez így volt már az 1000-esen is. Lehet, hogy ez stabilizálja a motort, és nem tol maga előtt akkora nagy levegőadagot. És nem utolsó sorban az ár per felszereltség arány is egy fontos kérdés. Most nem fogom felsorolni az árakat, egy biztos, léteznek ennél sokkal drágább motorok a kategóriában. Valaki írta az egyik fényképem alá, hogy nagyon műanyag érzete volt az 1000-essel kapcsolatban. Értem én, hogy miért írta az illető, de ennél van sokkal rosszabb is. Nekem van ebben a motorban valamiféle ilyen prémium feeling. Próbálok itt menet közben okosakat mondani, de azt hiszem inkább most élvezem a motorozást, és majd a szálláson nyugodt körülmények között összefoglalom, hogy mit éreztem, de többek között ezt, hogy lehet vele előzni dinamikusan. Még az jutott erről a motorról eszembe, hogy húzod neki, és sosem akar elfogyni. Előbb fogy el az út előled. Aranyosak a szervezők, beleraktak nekünk az útvonalba egy kis autópályát is, hogy ki tudjuk próbálni azt a dolgot, amire amúgy is kíváncsi voltam, hogy javult-e a futóműve nagy tempónál, és hát azt kell mondjam, hogy javult, most így nem nagyon érzek jelentős problémát. Az 1000-esnek a futóművével ennél a tempónál már sokkal bizonytalanabb volt a motor. Itt most nem érzem azt a jelenséget, amit az előzőnél éreztem. Ez itt egész jó tempónál is atomstabil. És kipróbáltam a tempomatot is, pontosan ugyanolyan, mint az előtt modellben volt. Sima, egyszerű, teszi a dolgát. Továbbra sincs kiírva, hogy mennyire állítottam a sebességet. Annyi van kiírva, hogy set, pedig ki is férne oda a kijelzőre.
Most pedig a csatorna támogatói kérnek nagyjából 1 perc figyelmet. Először is köszönöm a támogatást a csatornatagoknak és a kommentmezőben szuper köszönetet küldőknek. Ha tetszik a műsor, csatlakozz te is hozzájuk. Minden segítség nagyon jól jön. Köszönöm a meghívást a Versys 1100 nemzetközi sajtóbemutatójára a Kawasaki Europe régiós képviseletének. Amennyiben érdekelnek a Kawasaki modellek, a Top Motor Tatabánya készséggel áll rendelkezésetekre. Állandó motorgumi partnerem az R17.hu motorgumi webáruház. A motorjaim a Box utca szerviz tartja karban. Túráim során a Brubeck aláöltözőit viselem. Vadlog telefontartókkal a motobox.hu webáruház lát el. Bőrruháim karbantartását és testre szabását a Cölöp Művek végzi. Offroad védőfelszerelésekkel az Auner Motorsport lát el, míg az offroad motorjaim védelméről az mxguards.com gondoskodik. Közúti védőfelszerelésemet, Alpinstars ruháimat a Top Motor Tatabányától vásárolom. Ha tetszik a műsor, a köszöneted feliratkozással és egy lájkkal is kimutathatod. Megjöttem a túráról, képzeljétek el, azért jó a Kawasaki vendégének lenni, mert összekoszoljátok a motort, és utána adnak egy tisztát a koszos helyett. Természetesen ez egy másik motor, nem ezzel voltam, de pontosan ugyanolyan. Foglaljuk össze egy kicsit ezt az élményt. 280 valahány kilométert sikerült mennem, sőt meg is nézem. 292, igen, mert a végén egy kicsit eltévedtem. Ez alatt összegyűlt egy csomó tapasztalat. Az első és legfontosabb, hogy ez nagyon-nagyon-nagyon hasonlít ez a motor az 1000-eshez. Én nem tudom, hogy a piac hogy fogja fogadni azt a tényt, hogy ezt megpróbálják eladni egy új modellnek, az 1100-as név ugye erre utal, 1050 köbcenti lett, ennek megfelelően 15 lóerővel több lett. Ez nem akkora nagy különbség, hogy erre azt tudjam mondani, hogy ez egy teljes értékű új modell. Ez inkább egy ilyen ráncfelvarrás. Érződik rajta az a plusz 15 lóerő, azt már nem biztos, hogy kimerem jelenteni, hogy erre a plusz 15 lóerőre az 1000-esnek szüksége volt. Én nekem úgyis egy vadállat volt 120 lóval, most 135 lóval még inkább vadállat. Ezen kívül ugye finom hangolták az alsó tartományokat. Hát igen, na most az is tök jó dolog, 4-esbe el lehet menni szinte 25-30 km/h egészen a végtelenig. Azt tudom mondani, hogy az összes paraméterében egy kicsit jobb lett. A váltója egy kicsit finomabban jár, a gyorsváltó egy kicsit nagyobb tartományban tud működni, ugyancsak a futóműve is érezhetően jobb lett. Most visszafele az útba beleraktak ugye egy stráda szakaszt, láttatok a videóban. Ezen a stráda szakaszon mentem annyival, hogy igazából most így szeretnék üzenni, és a spanyol rendfenntartó erőknek, különösen Torrentének és Rafinak, hogy bocs. Szóval mentem jó gyorsan, és jó volt a futóműve, tehát most nem éreztem azt a libegést, amit az 1000-esnél egyébként igen. De reggel, amikor elindultunk, akkor meg éreztem ennél is. Annyi a különbség a kettő között, hogy a menüben megtaláltam ugyanazt a menüpontot, ami már az 1000-esben is volt, ahol egy ilyen 10-es skálán lehetett állítani a keménységét a futóműnek. Ezt megtettem, fölnyomtam keményebbre, akkor még egyébként road módba fölkeményítve, most visszafele már sportmódba fölkeményítve, és ezzel a sportmód fölkeményített futóművel nem kóvájgott a strádán sem, pedig tényleg mentem vele gyorsan. Ezek voltak talán a legfontosabb olyan dolgok, amik kérdésesek voltak az 1000-esnél. Egyébként mindenben egy kicsit jobb lett, de nagyon ugyanaz a motor. Ránézek a kezelőszervekre, ugyanaz a műszerfal, ugyanaz. Én nem tudom, hogy ez a pici LCD, ami itt van, elegendő lesz-e a piacnak, mert ugye most már mindenki ekkora LCD-t rak, meg ekkorát, meg most már nagy képernyős tévét, meg megfordítva, és ide rakják teljesen. Hát ez a kis LCD, ez nem tudom, hogy elég lesz a piacnak, viszont az dicséretes, hogy van egy igazi műszerünk, egy ilyen valódi mechanikus műszer mutatóval, én szeretem ezt, ennek van egyfajta hangulata. És hát ugye a legfontosabb az, hogy mire is jó egy ilyen motor. Hát lehet vele őrületesen menni, tehát hogyha te egy ilyen kiöregedett motorversenyző vagy, aki most már szeretne megnyugodni, akkor ezen nem fogsz, hanem elkezdesz majd túrázni, és úgy fogsz tudni túrázni, hogy nem csutka kormánnyal, nem hülye üléspozícióban, már bocsánat a versenyzőktől, de tényleg túrázásra az totál alkalmatlan. Tehát nem egy alkalmatlan üléspozícióval fogsz tudni túrázni, és közben húzni a gázt, mint a bolond. Erre való ez a motor, szerintem. A végére az összefoglalásaként annyit tudok mondani, hogy majd a piac eldönti, hogy elégséges-e ez utódmodellként. Én úgy gondolom, hogy nem. Akinek van már egy Versys-e és szereti, az szeresse tovább is, használja, és legyen vele boldog. Akinek nincs viszont Versys 1000-ese, az vegyen egy 1100-ast, mert most már ez a legutolsó modell, és nagyon fogja szeretni. Szeretném megköszönni a Kawasakinak, hogy elhívott engem erre a sajtóbemutatóra. Nagyon nagy megtiszteltetés nekem is, hogy komolyan vesztek, én is komolyan veszem a feladatot, és hát elmondtam a véleményemet őszintén. Legközelebb is találkozunk egy másik videóban, addig is iratkozzatok fel, és a többi, és a többi. Szeressetek motorozni, vigyázzatok magatokra. Adios!